Nagy-nagy szeretettel üdvözlök mindenkit. Skorpió, Július. Az elején már rögtön itt a Neptunusz retrográd lesz, egészen december 7-ig. Egy bolygó, ha retrográd, akkor adhat nekünk egy második esélyt. A halakban van most a Neptunusz, tehát otthon van. A Szaturnusz is a halakban van, és a Szaturnusz is retrográd. Na most, mit jelentenek ezek a retrográd bolygók a Skorpiónak? Az ötös ház érintett. Minden, ami boldoggá tesz minket, az ide tartozik. A szerelem, a gyermekek, a hobbi, a szórakozás, a lottónyeremény, a vállalkozásunk, a nyaralás, a sport, minden. Tehát kaphatunk egy új esélyt. Lehet, hogy valamit elszalasztottunk, most itt lesz az új esély. Vagy, ha most valamit itt elindítunk, vagy valami elkezdődik, az tarthat december 7-ig, vagy december 7-e után megkapjuk azt a bizonyos eredményt. Július 2-a, 3-a, hát egy picit nehézkes napok, érdemes inkább pihenni, nem tevékenykedni, ha lehet. Tehát ilyen nagy dolgokat nem intézünk. Szerződéskötés, stb. A Merkur és a Plutó miatt. Na de nézzük a zöld boszorkányt. Tízes kelyhek a ti energiátok. Ez csodálatos, ez vízenergia, ez boldogság. Lehet, hogy valaki el fog utazni a vízhez, a tengerhez például, nyaralni, a család kártyája, tehát az egész család itt boldog. Ez élvezés már. Itt élvezzük azt a sikert, azt a nyaralást. De ez lehet akár esküvő is, akár gyermekszületése. Tehát itt nagy boldogságról van szó. Nagyon jó kezdés. Viszi az egész kirakást ez a kártya. Az egész július boldogságos. És megint kelyhek, 8-as útra kelünk. De ehhez valamit vagy valakit ott hagyunk. Ez változás. Amikor kijön ez a kártya, akkor fejlődni akarunk. Menni tovább a célokhoz, valamit elérni. De ez jó. Ez jó. Megyünk tovább. Kettes döntés. Meg kell hozni azt a döntést. Na, mi legyen? Maradjak, vagy menjek? Maradjak ezen a munkahelyen, vagy menjek tovább? Maradjak ebben a párkapcsolatban, vagy nem? És ez kardok, tehát a logikus döntést kell lesz hozni. És ami érdekes, itt ez a vízenergia összefonódik a levegő energiával. Amit a szívünk akar, azt az ész is fogja akarni. És ez ritka, amikor úgymond ez a két energia együtt van, egyetért, ugyanazt akarja. Döntést hozni és változtatni. Milyen érdekes. Na, menjünk tovább. Július közepe, 12-13, ugye ott a Vénusz és a Plutó úgymond farkas szemet fognak nézni. A Vénusz pénz, a Plutó nagy pénz, és ráadásul, ha Skorpióról beszélünk, akkor itt a Vénusz a tízes házban lesz, a legmagasabb ház, a státusz, a cél, a karrier, a Plutó viszont a négyes házban, négy legfontosabb házunk van, egyes, hetes, négyes, tízes, és itt a tízes és a négyes érintett. A négyes viszont a család, az otthon. Ha valaki el akarja adni a lakását, tehát ne ezeken a napokon. 11, 12, 13, inkább várjunk egy picikét.
15-e, az nekem nagyon tetszik, sőt, 14-től 18-áig ott a Mars és az Uránusz. Az Uránusz a váratlan dolog. A Mars és az Uránusz, ez a páros, valamilyen nagyon szuper dolgot adhat nekünk, valamilyen nagyon jó dolog bekopoghat az életünkben. Grandiózus esemény lehet, ami kivisz minket egy új szintre például. Igen, ezek nekem itt nagyon-nagyon tetszenek. Ami annyira nem tetszik, ugye itt nagyon fognak tombolni az energiák, az erős energiák, a Mars tűz, az Uránusz, az elektromosság. Tehát ezen a területen egy picit óvatosnak kell lenni. Hát igen, itt az okos telefonok, ezek a kütyük is megadhatják magukat. Na nézzük, hatos, a szerelmesek. A döntés kártyája elsősorban, és csak utána szerelem, utána partnerség, a döntés. Kettes van előtte, a döntés után döntés, de ez viszont már komoly döntés. Községszerződés ezzel a partnerrel, vagy egy másik partnerrel például. Érdekes. És egyébként a Mars és az Uránusz itt a hetes házat érintik. A hetes ház viszont a partnerek háza. Jó partnerséget köthetünk valakivel. Bármilyen partnerség lehet, bármilyen szerződés, ami tényleg egy magasabb szintre felemelhet minket. Ez lehet házasságkötés is, de ez lehet valamilyen nagyon jó munkaszerződés. Például tanulmányi szerződés, de bármi. Az uralkodó, ő megbízható, ő komoly. Kos elsősorban, az uralkodó terv szerint halad, tudja a következő lépést. Lehet, hogy a Skorpió találkozik egy ilyen uralkodóval, lehet ő lesz az a bizonyos fontos személy, aki valamiben segít. Vagy a Skorpió lesz olyan, mint ez az uralkodó, a kezébe veszi az irányítást, meghozza azt a bizonyos döntést. És itt van döntés, egy-kettő. Megyünk tovább. A mértékletesség az egyik védőkártya. A béke, a harmónia beköltözik a szívünkbe, az otthonunkba. Egyébként ezt szoktam tanácsolni is nekünk, hogy erre érdemes törekedni, a békére, a harmóniára. Hátra lehet dőlni, egyszerűen minden rendben lesz. És az a kártya, amikor a fenti erők beleavatkoznak a sorsunkba, és jókor jó helyen leszünk. Ez szerencse. Tehát ha a fenti erők védelmeznek minket, ez szerencse. Egyébként a 9-e is nekem nagyon tetszik. Az északi karmikus csomó miatt, és a Merkur miatt. Érdemes figyelni, hogy mi történik velünk 9-én, július 9-én. Milyen üzenetet kapunk, milyen emberekkel találkozunk, ott ilyen sorsdöntő események lehetnek 9-én. Na, megyünk tovább, ami nekem még nagyon tetszik, ami a legjobban tetszik, az a július 22-e. A Mars és a Plutó miatt jó kis páros együttállás lesz, a Plutó a ti bolygótok, és a Mars is egyébként, de a Plutó az első. Igen, és itt a Mars ugye a 8-as házat fogja érinteni, a 8-as ház a Skorpiónak a háza, a Plutónak a háza, a nagy pénz, az élet és a halál. A Plutó meg a 4-es házat itt fogja érinteni, az otthon, a család. Tehát valamilyen fontos esemény lehet, gyermek születése például, örökség.
Lehet valaki megkapja azt a bizonyos lakáshitelt, mert ugye a 8-as ház nagy pénz, idegen pénz. A banknak a pénze, a 4-es ház meg a lakhely. De valamilyen szerencse várható. Nos, mi van itt? Lovak, valami lovagol hozzánk. Július vége. Valamilyen boldogság, valamilyen ajándék, valamilyen kellemes dolog. És ez vízenergia, ti energiátok. Lehet, hogy itt elutazunk a vízhez, pihenni egy picikét, regenerálódni. Ez is benne van a pakliban. Megyünk tovább. Tízes. És megint ugyanaz. Tízes kelyhek. Kétszer megjelent nekünk. Kétszer boldogság. Az egész család boldog. Ez lehet egy családi esemény. Egy boldogságos családi esemény. De ez nagy boldogság, nagy öröm. Képzeljünk el egy esküvőt például, hogy ott mennyire boldog mindenki. Mennyire meghitt esemény ez. Tehát ilyen boldogságos pillanatok várhatóak, és duplán megjelent nekünk. Kettő kártya jön, jó, hát akkor nézzük meg. Hármas, ez tűzenergia, nagyon jó, kell a tűzenergia ahhoz, hogy elérjük a célunkat. Tehát ez a kártya, botok hármas, azt üzeni nekünk, hogy jó úton haladunk, hogy folytatni fogjuk azt, amit elkezdtünk, aktívak leszünk, nagyon jó. És a múzsa, és ez viszont érmék pénz, földenergia. Egy ilyen helyen lehetünk, ahol lesz érték, ahol valamilyen értékes dolgot kapunk. Nekünk értékes lesz. Lehet valamit valahol megtudunk, egy információt, az lesz nekünk értékes. Valakitől valamit tanulni fogunk, az lesz értékes. Vagy ugye érmék, ez pénz, lehet, hogy pénzt kapunk. Ugye itt az ötös ház azért dominál, az viszont minden, ami boldoggá tesz minket. Kapcsolata földdel nagyon jó lesz. Nagyon jó. Nagyon eltávolodtunk a természettől. És itt nagyon jó lesz visszamenni a természetbe egy picikét odafigyelni a természetre. Lehet, egy ilyen helyen leszünk. Tehát ad nekünk egy feltöltődést ez a hely. Egy értéket ad nekünk ez a hely. Nos, megyünk tovább. Na nézzük. Megnézzük ezt a bizonyos 8-ast. Mit akarunk ott hagyni, ahhoz, hogy tudjunk tovább fejlődni? Ász, és kelyhek, és víz, energia, ti energiátok. Jó döntés lesz. Tényleg valamit ott kell hagyni. Kártyapakli alját is itt hagyom. Tényleg valamit ott kell hagyni, és valami újat elkezdeni, valami újba belevágni. És itt lesz a lehetőség. És kelyhek, ugye a ti energiátok, víz energia, ez boldogság. Tehát az érzelmek itt visznek minket. Visznek, hogy ezt meg kell tenni. Ez a bizonyos dolog nem egyik napról a másikra születik meg, az emberben, hanem ez itt fokozódik, napról napra, rakódik, hogy változtatni kéne. Például munkahely. Nem jó az már ott nekünk, nem tudunk ott fejlődni, nem fogunk többet keresni, pedig tudjuk, hogy többre vagyunk képesek. Tehát ez így rakódik, minden nap, és akkor jön egyszer egy kattanás, és azt mondjuk, hogy kész, na most elég.
most teszem meg azt a lépést, most adom be a felmondást, most keresek új munkahelyet. És itt a lehetőség például. De ez jó dolog. Jó dolog, mert a kártya pakli alján a világ, a befejezés, a változás, a ciklus, egy-egy ciklus véget ér, és egy-egy ciklus elkezdődik. Egy új ciklus, egy magasabb szint, egy jobb szint, és itt van alatta ráadásul a botok négyes, az ünnepélyes fogadtatás, tehát az új helyen, ahova megyünk, ünnepélyesen fognak minket fogadni. Ez ünnep. Ez ünnep, ez nagyon jó dolog. Na, mi maradt itt? Még apród. Apród. Kardok. A kardok, az ész, a logika. Az apród, megint csak az első lépés, a kezdés. Víz energia, itt összefonódott a levegő energiával. A levegő energiával, amikor a szív és az ész egy hullámon van. Meghozzuk azt a bizonyos döntést, és lépünk. Megyünk tovább. Na nézzük. Nyolcas érmék értékelnek minket. Ez nagyon jó. Dolgozunk, megkapjuk a pénzünket. Érdemes dolgozni. Ha munkahelyet keresünk, megkapjuk azt a munkahelyet, ahol értékelni fognak minket. Értékelni fogják a munkánkat. Nagyon jó egyébként tanulni, vizsgázni, tovább képezni magunkat, amikor ez a kártya kijön, és ez a második, nyolcas, tehát fejlődni érdemes. Határozottan ezt szokta üzenni, tehát ezt szokták üzenni ezek a kártyák, hogy érdemes fejlődni. Lehet, hogy tényleg kinőttük azt a cipőt. Érdemes fejlődni, tovább képezni magunkat, tovább menni, tovább keresni új, valamilyen új dolgot. Többet megtudni. Megyünk tovább. Na nézzük. Nézzük. Mi lehet itt még? Lovag, kardok, nagyon gyors ez a kártya. A második lovagunk. Itt van. Kettő darab lovag. És megint vízenergia és levegőenergia. Megint itt összefonódik ez a két energia. Kettő darab lovag, a lovagok hoznak nekünk híreket, vagy utazást mutathatnak. Vízenergia, érzelmek, boldogság, a szívünk akarata, és levegőenergia, az ész akarata. Kaphatunk információt, egy értékes információt. Van itt gyorsaság, tehát valami lovagol hozzánk. Húzzunk még egy kártyát erre a lovagra, mert tízes. És milyen érdekes, hogy a lovag mellett itt tízes. És ez ugye víz, energia, érzelmek, és ez a kártya is tízes, ez viszont tűz, energia, víz és a tűz. Elérjük a célunkat. Még ha nehéz is, még ha netán valaki akadályoz is minket, ez a lovag mutathat akadályt, hogy valaki meg akar minket valamiben akadályozni, de nem fog neki sikerülni. Nem fog sikerülni. Fogjuk bírni a gyűrődést. Ha valaki, akkor a skorpiók bírják a gyűrődést. Ők azok, akik az életük során többször felállnak a padlóról, újjászületnek, mint a főnix madár. Megyünk tovább. Még szeretném én azért megnézni, hogy mit mondanak nekünk ezek a
Ezek a boszorkányok. Na, mit mondanak? Még egy kártyát szeretnék innen húzni. Na, mi van itt? És ez is egy ász. Nagyon jó. Ász, vízenergia. Ász, tűzenergia. A vízenergia a tűzenergiával összefonódik. Ez a kedvenc kombinációm. Ez a kedvenc kombinációm. Kettő darab ász lehetőségek. Amikor visz minket a szívünk, és amikor tényleg aktívak vagyunk, amikor inspirál is minket valami, hogy jaj, de jó, ezt elindítani, jaj, de jó lenne, és el is indítom, és el is érem a célokat. Ez egy varázspálca, amit használni kell, határozottan használni kell. Élni kell a lehetőséggel. Nagyon szeretem. Vízenergia, tűzenergia, kettő darab ász. Új érzés, új inspiráció, új impulzust kapunk, új lehetőség jön. Lehetőségek, tehát jönnek a lehetőségek. Na, nézzük az orákulumot. Nagyon szeretem ezt az orákulumot. Eredetiség. Micsoda kártyát kaptunk? Eredetiség. Hát egyszerűen azt üzeni ez a kártya, hogy a saját ösvényünket lángoljuk meg. Nem hiába az utolsó kártya, tűzenergia, a láng. A láng. Ahogy dönteni fogunk, az lesz a helyes. A szívünkre is érdemes itt hallgatni. A fantáziánkra is érdemes itt hallgatni. Tehát kvázi itt is összefonódik ez a tűz és ez a vízenergia, ez a két ász. Ez a két ász összefonódnak megint. És ezek pozitív energiák. Tehát a tűzenergia is tud minket vinni a sikerhez, és tud égetni is minket. És a vízenergia is tud minket gyógyítani, mint az életvize, és tud minket mérgezni, mint a méreg. De itt pozitívumról van szó. Itt pozitívumról. Hát érdemes. Érdemes belevágni. Érdekes kirakás. Érdekes energiákat is érzek itt. Köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!